következő kategória a lányok plusz 60 kilósak. The medal will be presented by Mr. Massimiliano Di Luigi, the member of the management of the European Waterkite Federation. Third place, Madalina Panfil, Romania, and Paige Maria Serbia. Second place and silver medal, második hely és ezüstérem, Milosevic Mirjana Svicerer. And the winner and gold medals és a győztes és az aranyérem goes to Scotland, Sigmund Torsing. And the last U21 kategória és az utolsó U21-es kategória plusz 78 kg, plus 78 kg. Third place, Alexandru Palama, Romania, Basuric Gojko, Bosnia-Herzegovina. The medals will be presented by Mr. Csaba Gali, the director of this tournament. Az érmeket átadja ennek a versenynek az igazgatója, Gali Csaba.